Nos, szép estét, illetve szép napszakot kívánok bárkinek, aki elkeveredik ide, és megtekinti ezt a kis videót. Hát ez egy igencsak friss kezdeményezés a részemről. Igen, hát Gyula a becses nevem, most már ezt is tudjuk. 44 éves vagyok, igen fiatalon születtem Magyarországon, aztán elszaladt több mint 40 év, és most itt vagyok. Ahogy a kis videóban is sikerült látni, esetleg, elkészült a sátor, sikerült összeraknom. Ez azért érdekes, mert amikor kimentem Hollandiába, akkor terveztem, hogy lesz egy ilyen, most eljutottam ideig, hogy lett. Aztán lett még mellé a kis keltető doboz dupla, a kis teljes spektrumos ledekkel a tetején, valamint a fűthető matraccal alatta. Igen, itt közbevágnám azt, hogy szoktam közbevágni és ugrálni a témák között, valamint most is, hát hiszen gondolhatjátok, túl vagyok egy cigin, illetve többen, úgyhogy elnézést, hogyha szeretlenül beszélek össze-vissza néha. A dolog lényeg, azért hoztam létre ezt az egészet, azért terveztem, hogy ezt én így most videós, blogos formába öntöm, mert egyrészt olyat se csináltam soha, másrészt ilyet se csináltam soha. Gondoltam, hogy ha elkezdem ezt, akkor most így a modern világban elkezdem ezt is. Hát, ha valaki nem retten el a iszonyat hangomtól, amire elnézést kell kérnem, meg a stílusomtól, ami nem igazán illik bele a mostanában aktuális morális világba, meg tehát úgy mindegy is, nem is ezért gyűltünk itt most össze, ennek a blognak nem az a témája, hanem az, hogy igen, kitérnék itt ezekre a kis jószágokra, amik voltak az előző videóban, egy kicsit felületesen, ők lesznek a magjaim, amiket szeretnék alapból elindítani ezekben a kókusz bityókban, amik igen ígéretesek. Utána néztem, és elég jó, hiszen akkor nem kell a csíráztatással elvileg bajlódnom, de mint mondtam, teljesen szűz vagyok ebben a témában, úgyhogy ez a videoblog azért van, hogy akit érdekel, azt tudja követni, hogy mi is fog itt történni. Engem is ugyanúgy érdekel, hogy mi fog itt történni, mert soha nem csináltam ilyet. Addig is zavaromba csak fölvágok ezzel itt. Ez itt teljesen friss szerzemény, szintén csak úgy, ahogy a sátor, ők a kis keltetők, büszkeségeim. Ők, igen, ő lesz az. Tehát kibekapcsolás van, fele, ki. Aztán lehet szabályozni ugye a fényerőt, és van egy időzítőnk rajta, teljesen profi, szeretem. Aztán kipróbáltam videón kívül a fűtő matracot alatt, ami teljesen friss ma jött meg. Hát igen, előbb kellett volna elolvasnom a használati utasítást, nem tettem tönkre semmit, de kiderült, mikor elolvastam, miután megfogtam a matracot, és igencsak forró volt, kiderült, hogy hát az L3-as fokozat, az bizony 30 fok, és az bizony sok. Ugye nekünk alapból 25 kell maximum, ő meg L3-on kezd, én csak úgy hagytam, és nagyon forróság lett, nekünk L2 kell, hiszen az 25 fokos. Igen. Persze nem tudom, hogy fog változni a hőmérséklet viszony oda bent, annak függvényében, hogyha itt 25 fokos a matrac, mennyi lesz oda bent a magoknak. Valamint, igen, azt is meg kell jegyezzük. Elnézést, én most nem mutatnám meg még magam a videóban, mert nem csak a hangom csúnya, én is. Itt vannak a szövet szatyók, ők lesznek majd, amikor hát innen kikerülnek a növénykék, akkor lesznek ők aktuálisak, ezt ugye tudjuk. És hát a kókusztálcák, kókuszkorongok, ők a kis kedveseim, nagy bizodalmakat fűzök hozzájuk, hogy a csíráztatás jól fog velük végbe menni. Aztán bekerülnek oda. Az igazság az, hogy még egy pár videót meg kell nézzek nekem is a YouTube-ról, ugyanis most belemerültem abba, hogy a csíráztatás hogyan zajlik, nem szeretnék ezzel mellé nyúlni nagyon, ha már egyszer itt van a kis kellemes szett. Hát az előző videóban volt sátorról felvétel, még egy kicsit megmutatnám büszkeséget. Minden igaz, igen. Itt kell még egy hosszabbítót, vagyis egy elosztót intézek, mert így kevés idekint az áramforrás. Ezt csak így tudtam most megoldani, hogy ott bent a sarokban kis okos kockám van, mint elosztó. Hát úgy nézem, kell is ide bentre, hiszen a lámpa egy ventilátor, és hát ugye az elszívás. A kis aktív szenes filter, állítólag aktív szenes a ventilátor motor maga, és a kivezetőcső. Hát a kötés az nem túl szakszerű, de magad uram, ha szolgád nincsen. És sikerült végül is. A kis kezelőszervünk, büszkeségem, és a háló összegyűrve, amire majd még szükség lesz később. Hát amúgy imádom, óriási kis készülék, a kis betekintő nyílással.
Természetesen nem szponzorálta senki a videót, meg önjelöletlenül nem is akarok reklámot csinálni, de mindegy, több helyen föl fog bukkani márkajelzést. Igen, itt egy kicsit rumli van, ez egy szoba, ami nincs bérbeadva most, ugyanis ez egy kétszobás lakás, amiben leledzem. A matricáim össze lettek gyűrve, ezt az egyet sérelmezem a szállításból, ez egy tök aranyos matrica, és összegyűrték, csúnyán. A kis metszőolló, bár már ott tartanánk, és a szemüveg, hát ezt imádom, ezt így azért adták, hogyha belenéznék a lámpába, ami széles spektrum, akkor ne bántsam már meg a kis szememet. Hát itt maradtak még egyéb dolgok. Az időzítőnek a magyarázata, hát ez egy érdekes. Ezt majd meg kell próbálnom érteni egyszer, egyenlőre nem sikerült, meg majd utána megyek, tekergetem egy kicsit. Ez itt egy darab a sátor belsejéből, egy anyag. Ismét egy Royal Queen Seeds-es matrica, ismét egy reklám. És hát igen, a kis katalógusukból egy darab tájékoztató a teljes igénye nélkül, valamint a reklám újrahasznosított szövettatyó benne, a kis ajándék papírkával, és benne a gyufával. Hát igazából ezeket csak azért mutattam meg, mert nagyon kedves kis ajándékokat kaptam tőlük, ez mellé egy csomag mellé, miután ott hagytam egy jelentősebb összeget a magokra, de hát ez ezzel jár. Muszáj voltam normális magokat venni, mert szerettem volna valami normálisat kreálni. Nos, tehát így akkor ennyi lettem volna hirtelen. Köszönöm, hogyha megtekintetted az első videómat, vagyis a másodikat, és aztán majd folytatása következik, nem tudom mikor, hamarosan, amint rászállom magam, és lesz elég infóm arra, hogy rászálljam magam, hogy elkezdjem a kókuszos, magozós megoldásokat. Hát egyelőre ennyi. Nos, akkor sziasztok, viszontlátásra legközelebb.